Sziasztok, én Bence vagyok, és majd egy adventure mapet fogok végigvinni, és akkor kezdjük is. Szabályzat, nem szabad hackelni, normál fokozaton játsz, karokat és gombokat használhatsz, nem törhetsz össze blokkokat, csak clayt, olvasd el az összes táblát, chestekből kiveheted a cuccokat, minden egyes döntés befolyásolja a játék kimenetelét, gyűjtsd cukornádat, craftolhatsz. Gondolom ezt enni. Ja, ezt nem lehet. Jó, akkor menjünk. Bocsánat, ezt most nem láttátok. Csak leteszek ide egy spawn pointot. Oda fel tudok ugorni. Picit megégtem. Jaj, ne, ezeket nem szeretem. Látszik is. Ne. Mondom, ezeket nem bírom. De vagy nem ugrok elég nagyot, vagy túlugrom. Most is. Na végre. Én vagyok a sensei, válasz egy utat. Ugrálás. Harcolás. Én inkább ugrálni szeretek. Csak nem kerítésen. Jaj. És nekifutásból. Hogy ne. Ismét egy döntés. Küzdelem, béke. Inkább a küzdelem. Lehet a békét kellett volna választanom, de... Ez azért nem túl nehéz. Ez mi? Ja, arra ugyanerre jöttem volna ki. Vége a kiképzésnek, menj a Szent templomba. 2 választásod van. 1 felgyújtod a falut, 2 tovább állsz. Hát... Én nem akarom felgyújtani, inkább tovább állok. Felgyújtottad a falut, tovább álltál. Erre gyere tovább. Kérek segíts, 3 napja nem ettem. Segítesz vagy nem? Rakd bele a hús a táskámba. Ó.
megyél. Jaj. Gondolom ez a jutalmam. Erre gyere, ha nem segítettél, erre gyere, ha segítettél. Erre gyere. Ember, hello, if you szeretném, ha segítenél a láván, tedd le a Tedd le a tököt. Ezt nem értem. Hello, if you szeretném, ha átsegítenél a láván, tedd le a tököt a lávában, és ugorj át, vagy menj a veszedelmek útján. Viszont ha leteszed a tököt, hibát követsz el. Gondolom így. És melyik a veszedelmek útja? Ez? Vagy ez? Ne! Jaj, ne. Nem szeretnélek itt titeket untatni, úgyhogy inkább gyorsan végig megyünk. Bocsánat a game módért, de most nem szerettem volna újra megint átugrálni mindent. Innen nem is lehet ugye tovább jutni, úgyhogy akkor inkább megnézzük a másik utat. Még egyszer bocsánat a game módért, de jó. Ide tedd a tököt. Jaj, de megijedtem. Erre menj. Ha nem félsz, ha félsz a sötétben. Hát nem tudom, de én inkább nem szeretnék itt kóvályogni össze-vissza. Erre gyere. És itt is van a piramis. Végre megkaphatom a ninja elismerést. Te sok rossz döntést hoztál, ezért nem kaphatod meg a ninja elismerést. Hát pedig nem is hoztam olyan sok rossz döntést, csak arra mentem, hogy nem félek a sötétben, vagy félek a sötétben, úgyhogy ez lett a sorsom, úgyhogy a map nekem tetszett, hosszúsága jó volt, ez tetszett, hogy voltak rossz, meg jó döntések. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok!